Ajtanádi László. Nagy tiszteltetésben részesültem, hogy életek ennek a mai szerintem kivételes délutánnak a moderátora. Köszönöm szépen, hogy ilyen nagy számban eljöttem meghallgatni Professzor Thomas Szaszt, vagy ő nagyon szereti hívni magát Szasz Tamás. Több mint 1000 publikáció jelent meg, 45 körül van a fontos kitüntetésének a száma, legutóbb 2003-ban a George Washington kitüntetést kapta, ami egy amerikai közös kitüntetés. Magyarországon valamiért a hiedelem őt antipszichiáternek tartja, pedig ő az Amerikai Pszichiátriai Társaságnak az örökös tagja, illetve több mint tagja, ezért felállított örökös, egy nagyobb tisztség a angolul fellow. De ez emellett számtalan pszichoanalitikus és egyéb jellegű társaságnak a vezetőségi tiszteletbeli tagja. Egyetlen egy idézetet szeretnék csak elmondani, és talán átadnám a szót Buda Béla tanár úrnak, aki majd röviden vázolja Thomas Szasz tevékenységét és szerepét a magyar pszichiátriában. Szeretnék idézni egy gondolkodót, akit Szasz nagyon nagyra becsül és nagyon gyakran idéz a könyveiben. Lord Actonnak hívják. Így szól az idézet. Úriember az, aki szívélyes barátságban és kedvességben és bensőséggel tud élni olyan emberekkel, akiknek a gondolatait és viselkedését utálja. És tudja, hogy ők megvetéssel és rémülettel tekintenek azokra az elvekre, amelyek alapján ő maga alakítja jellemét és életét. És Szasz Tamás ehhez egyik legutóbbi könyvében hozzáteszi, ahogy visszanézek az életemre, büszke vagyok arra, hogy követni tudtam Acton példáját legalább ebben a tekintetben. Köszöntöm az elnökségünket, köszönöm szépen, hogy Német Attila országvezető főorvos elvállalt ennek a délutánnak az elnökségét, úgyis, mint a Magyar Pszichiátriai Társaság elnökségi tagja és reményeink szerint a következő elnöke. Köszöntöm Buda Béla tanár urat, aki nagyon korán felfigyelt Szasz professzor úr tevékenységére, és jól emlékszem, 1971-ben a Pszichoanalízis modern nézetai című által szerkesztett könyvben már egy 22 oldalas fordítás jelent meg egy magyar pszichoanalitikus fonyó vonat fordításában az elmebetegség mitoszából, egy 22 oldalas fordítás. Én is akkor olvastam először Szasz Tamásról. Köszönöm szépen az igazgató úrnak, hogy lehetővé tette, hogy eljöhessen hozzánk a professzor, és nagyon lelkesen támogatta az ötletet, és örült, hogy a kórház helyet adhat ennek a rendezvénynek. És a Bakás Tibor kollégánk lesz a tolmács, aki nálam jobban tud angolul. Szasz professzor úr beszél magyarul, de az előadást angolul fogja mondani, hiszen gyakorlatilag angolul írt az összes könyvét, az összes cikkét, úgyhogy az előadás angol nyelven fog elmondani, és fordítás. Lassan fog beszélni, érthetően. Az a kérésem, hogyha bármi olyan probléma van, mert nagyon fontosak nála a szavak jelentése, hogyha valaki úgy érzi, hogy a fordítás szakmailag nem korrekt, nyugodtan vele lehet szólni, fel lehet állni, és lehet javítani, ne hagyjuk, hogy valami félreértődjön. Körülbelül azt hiszem 1 órás lesz az előadás, utána tartunk egy rövid szünetet. Ha Szasz tanár úrnak eléggé sikerül vitreolisra kerekíteni a mondókáját, akkor lehet, hogy nem lesz szünet, hogyha közvetlen indulatok vannak, akkor azt kérem, hogy akkor kezdődjön el a vita. Azt majd moderáljuk német tanár úrral, hogyha békésebbek vagyunk, akkor egy rövid 5-10 perces szünet, és akkor utána pedig nagyon szeretném, hogyha érünk. És most megkérném újra a tanár. Köszönöm szépen. Tisztelt kollégák, nagy megtiszteltetés számomra, hogy néhány bevezető szót mondhatok, és mindenek előtt én is szeretettel üdvözlöm Szasz Tamást és
örömmel látom, hogy minden újabb látogatással megszaporítja azt a jelképes, szimbolikus tábort, ami körülötte alakul, és ami bizonyos mértékig egyfajta erőforrás itt a magyar segítő szakmákban és a pszichiátriában, a betegcentrikus, a betegek jogaiért, érdekeiért kiálló mentalitásnak, és hát egyfajta alternatív útkeresésnek a segítés vagy a gyógyítás terén. Öregségből kifolyólag, hogy így magyarosan mondjam, nekem alkalmam volt az ő pályáját kezdettől fogva figyelemmel kísérni, még akkor, amikor nem lehetett tudni, hogy a Myth of Mental Illness ilyen áttörő siker lesz. Én még emlékszem az 1954-55-ös írásaira, az Archives of General Psychiatry és másút, amikor ő rendes mainstream pszichoanalitikus pszichiáter volt, és 1957-ben a kezembe került a Pain and Pleasure című könyv, ami szerintem máig is fontos, nagyon sokat idézett munka, és azt hiszem, hogy az a tudományos és szakmai státus, amelyet ő ezen hagyományos úton elért, az nagyban hozzájárult ahhoz, hogy amikor kilépett a radikális paradigmaváltásával, vagy hát kritikus álláspontjával, akkor az nagy figyelmet keltett, nagy irritáció lett, és én szerintem rendkívül termékeny kihívás volt a pszichiátria fejlődésében. Egybeesett egy történeti korszakkal, ahol más hasonló gondolkodók részben általa inspirálva, részben tőle függetlenül megjelentek, hát itt ugye Lényre és a körülötte lévő emberekre gondolok, aztán hát százhatás óriási volt a pszichiátriai reformmozgalmakra, ugye Bazaliára és a pszichiátria demokratikára, az olasz reformra, az olasz törvényváltásra és közösségi pszichiátriai mozgalomra. Sok-sok olyan ponton találkoztam a hatásával, befolyásával, ahol ő nem is fordult meg, vagy ahol nem ismerték meg személyében, de az alapvető művei sokszor más közvetítéseken át nagyon erősen hatottak. Az én emlékeim szerint már az 50-es évek végén megjelent tanulmányban a elmebetegség mitoszának első olvasata, aztán később több kisebb írás lett, és ha jól emlékszem, ugye 1962-ben jelent meg a kötet, azért is mondom, ilyen bizonytalanul, ugye mert az angol száz térben a legkülönböző copyrightokkal, különböző angol országok kiadói gondozásában a kiadások hosszú sora következett, tehát rendkívül sok utánnyomás és kereskedelmi formátum jelent meg. Akkoriban érezhető volt a hivatalos pszichiátria neheztelése, haragja, óriási viták voltak vele együtt és nélküle is a teorémájáról, amit én most nem ismertetnék, hiszen erről fogunk hallani, és ezt nála élvezetesebben nem tudja elmondani senki. Azt említeném meg, hogy véletlenül számos alkalommal jelen voltam olyan országokban, ahol ő meghívott vendégként, sokszor tolmáccsal, élő televíziós adásba vitatkozott, és engem lenyűgözött az a vitakészség és az a hihetetlen elevenség, ahol ezeket a nagyon nehéz és barátságtalan szituációkat kezelni tudta. Ilyeneket láttam konferenciákon is, és most örömmel veszem észre az utóbbi mondjuk másfél évtizedben, hogy annyira ismertté vált világszerte, hogy amikor külföldön valahol kiderül, hogy magyar valaki és pszichiáter, akkor az egyik első, amit mondanak, hogy Thomas Szasz. Ugye az én nevemmel kapcsolatosan még szokták mondani a Béla nyugosít. Nagyon neves magyar személyiségek, utána rögtön a Tamás következik. És még egyet látok örömmel, hogy ma már nagyon ritkán látom azt az ellenségességet, ami korábban jellegzetes volt, sőt ma már inkább azzal találkozom, hogy nagyon sok ember azt mondja, hogy az olyan is, aki meggyőződéses híve a jelenlegi pszichiátriának, ugye, amiről önök tudják, hogy
lassan egy ijesztően kompakt rendszer lesz, és mondjuk a DSM-4 és változatainak minden betűje szentírás, és mindenre ugye rendszerek épülnek, és valami iszonyatos hatalom kezd itten a gyógyszeripar, a törvényhozások és egyebek révén a pszichiátria körül kialakulni, amely persze sok előnyt is tartalmaz a professzionális biztonság szempontjából, de ma már egyre több ember azt mondja, hogy azért valahol igaza van, valahol ezek a problémák, amiket fölvet, elevenek, és ezeket nem lehet az asztal alá, szőnyeg alá söpörni. És hát természetesen a társadalom, az a társadalom, amely mint potenciális páciens, vagy mint érintett, hozzátartozó találkozik a pszichiátriában, azok mindig is rendkívül figyelembe vették azt, amit ő mond. És hát azt hiszem, hogy nem túlzás azt mondani, hogy a betegjogokkal kapcsolatos változások, a betegek önsegítő mozgalmainak aktiválódásának, társadalmi fölépésének mozgalma és fejleményei mind hordozzák az ő hatását. Végezetül azt mondanám, hogy rendkívül szertágazó és informatív és mondhatnám szórakoztató az ő életműve, valami rendkívüli találékonysággal fedezi fel az ellentmondásokat, a pszichiátriai, sok szempontból tágabban az orvosi gyakorlatban teszi ezeket szóvá, nagyon jól tágítja ki a pszichiátriát, a morális, filozófiai rendszerek, a kultúrtörténeti háttér irányában, és hát mindenek előtt, amit még elmondanék, de ezt felesleges, mert mindjárt látják, hogy egy rendkívül kedves, közvetlen, eleven ember, aki már csak ezzel a tulajdonságával is mindenütt szeretetre méltóvá vált, és mindenütt a újabb meghívás vágyott tárgya, ahol csak előfordul. Én remélem, hogy ez így lesz itt is, és még egyszer köszönöm Tamásnak, hogy eljött. Kérem szépen pár tanácsokat megérdemes. Ez elég? Remélhetően. Can you hear me? Kedves hölgyeim és embereim, hölgyeim és uraim, nagyon sajnálom, hogy nem tudok magyarul ezt előadást tenni, de elég magyarul megérkezek, hogy nem tudok beszélni. Úgyhogy I'm sorry, now I have to speak in English from now on. Sajnálom, de mostantól kezdve angolul fogok beszélni. Hát bele kell beszélni. Most jó? És sajnálom, de mostantól kezdve angolul fogom az előadást megtartani. May I ask you please to show your hands if you can understand me in English? A kérdés úgy szólt, hogy tegye fel az a kezét, aki megérti angolul is az előadást. We don't need you. Well, I want to thank Dr. Lajtavári and Dr. Falus, most of all, for inviting me and giving me this chance to be here, and my old friend Béla for his very sweet introductory comments. Thank you very much. Először is szeretném megköszönni Falus doktornak, Lajtavári doktornak a meghívást és Buda professzornak a nagyon kedves bevezetőt. I am going to address the subject of psychiatry and society from a broadly cultural, historical, if you like, religious point of view, not from a professional psychiatric point of view, not in terms of what's wrong with quotes mentally ill people or what to do with them, but from what is this whole business about. Az előadásomban a pszichiátriát, a pszichiátriai beteg problémáját és a társadalom problémáját egy szélesebb, nem szűken orvosi szempontból szeretném most bemutatni. Egy kulturális, vallási és egy sokkal szélesebb, a hagyományosnál sokkal szélesebb kontextusban. Now, ever since I was a child, I was interested in two major subjects which actually form
the two major aspects of our culture, namely freedom and science. Gyerekkorom óta tulajdonképpen két nagy téma érdekel, amelyik a érdeklődésem középpontjába állt, ez a szabadság és a tudomány kérdése. Now science, as I learned already in the Gymnasium and later, has to do with knowledge. A tudomány, ahogy én tanultam a gimnáziumban, és aztán később is, a tudással kapcsolatos. The rest of the world is not particularly concerned with science. It's concerned with, broadly speaking, politics. And by politics I mean the basic relationship of human beings to themselves and to other people, society, as this is regulated mainly by law and by religion. True. Shall I repeat what I said? No? Hallották az előző mondatot, vagy szóval ez a mikrofon? This is not good. Okay. Is that the one? Yeah. Okay. As I said, science is a very small part of the world. Everyday life, most of our life is concerned with regulating human relations. How we relate to ourselves and other people in the family, in society, and the way this is regulated, which is a question of power, by the major institutions of regulation, which in the past were religion, present it's politics and law. A science, tehát a tudomány, az tulajdonképpen a társadalmi létnek egy nagyon kis részét fogja át, a sokkal nagyobbik felét, és az emberek általában ezzel foglalkoznak, az a politikai érdeklés, a politika pedig meghatározza tulajdonképpen az emberek egymás közötti viszonyát, és egy sokkal tágabb kontextusban az emberi életet. Now let's start with science. How psychiatry developed. What is psychiatry about? Psychiatry developed actually historically before medicine, because before there was psychiatry, there were mental hospitals. Először akkor ismerjük meg, hogy tulajdonképpen hogy alakult ki a pszichiátria, mert a pszichiátria még a science, tehát a tudomány megjelenése előtt kezdődött, ugyanis elmebetegek ápolásával foglalkozó intézetek már a tudomány fejlődése előtt voltak. This is not correct. This is not correct in English, because you brought in the issue of elmebetegség. Elmebetegség was not the issue. The issue was that people were incarcerated in certain buildings. Were insane asylum, madhouses, they were called in English. The names are extremely important, because the names of what you call them prejudge of what you think it's about. Szóval a név azért fontos, meg pontosan megjelenni azt, amiről szól. Hát a madhouse, én úgy fordítanám bolondok házát, hogyha a kollégák jobban figyelnek, nem tudom, de akkor azt hiszem, hogy világos, hogy miről van szó. Now, what was wrong with these people? Here science comes in. A kérdés az, hogy mi volt tulajdonképpen ezekkel az emberekkel a probléma, és itt jön a tudomány. És a politika. És a politika. Ezt nem mondtam angolul. First of all, what was wrong with these people is that they were troublesome. Az elsősorban ezekkel az emberekkel az volt a probléma, hogy gondot okoztak, problémát okoztak. Now that is not funny. They were difficult or impossible to handle in their family.
Ez egyáltalán nem olyan nevetséges, mert ezeket az embereket valóban nehéz volt kezelni a családjukban és a környezetükben. Now, if we go back to the beginning of this story in the 17th century, and then in the 18th century. Hogyha visszamegyünk a történetben a 17. és a 18. században, many of the people who were then hospitalized, incarcerated in mental hospitals, were in fact sick. Ezeknek az embereknek a többsége, akik ezekbe a bolondok házába voltak bezárva, valójában beteg emberek voltak. Now, of course, nobody knew what was wrong with them. Senki sem tudta, hogy mi a probléma velük. But many of them, there were really two groups, those who were sick and those who were just unwanted and poor. Lényegében két csoport volt, az egyik, akik valóban betegek voltak, a másik olyan emberek, akik csak szegények voltak, vagy nem akartak velük foglalkozni. Now, the people who were in these hospitals, and this has changed so completely that it's impossible to exaggerate it. Half or more of all the people in the large mental hospitals from the early 1800s until the time I went to medical school had neurosyphilis. Ezeknek az embereknek, tehát a 18. századtól egészen addig, ameddig a professzor úr elkezdte az iskoláit, ezeknek az embereknek a több mint a fele neuroszifiliszben szenvedett. And that's the way it was in Budapest and in New York and in Berlin and everywhere. És ez így volt Budapesten, Berlinben, New Yorkban vagy a világ másik helyein. Now this has become the model of what we call mental illness. Ez lett tulajdonképpen az elmebetegségnek egyfajta modellje. Because in fact it is true that if you have neurosyphilis, then your brain is destroyed and your behavior becomes more and more deteriorated and you die. Mivel a neuroszifilis folyamán valóban az agy tönkre megy, és ahogy az anatómiailag az agy tönkre megy, úgy a mentális viselkedés is, és természetesen ilyen értelemben az elmebeteg valóban egy beteg embert mutatott. Now here the history of science comes in. És itt jön a tudomány szerepe. Tudománytörténet, bocsánat. From the middle of the 19th century. A 19. század közepétől scientific medicine was based on pathological anatomy. A tudományos medicina a patológiára volt épült. This is how Semmelweis discovered his great discovery that childbed fever was the same disease as infectious diseases unrelated to pregnancy. Így fedezte fel Semmelweis is, és a gyerekágyi lázat, és így jött rá, hogy a gyermekágyi láz az tulajdonképpen azonos más fertőző betegségekkel is. Now how did he discover this? By cutting open bodies and examining them. Hogy fedezte fel a betegségek okait, hogy kórháztanon tanulmányozta a elhalt betegeket. Okay, now since then, from roughly 1850 to 1950, körülbelül a 1800-as évek közepétől az 1900-as évek közepéig, and until today, medicine has made tremendous advances so that it's not necessary to do an autopsy. There are all kinds of chemical and physical and röntgenological tests on the living body to determine whether or not somebody is sick. Azóta eltelt időben, tehát a 1800-as évek közepétől a mai napig a medicina hatalmas fejlődésen ment keresztül, nincs szükség olyan értelemben autopsziára, mint ahogy régen, mert egy csomó más modern biokémiai, más műszeres vizsgálattal lehetőség van az élő szervezetben is diagnosztizálni a betegségeket. Now, I realized all this when I was a teenager. Én ezt már akkor
akkor realizáltam, amikor még tínédzser voltam. The basic argument in the myth of mental illness is a very elementary one. Az alapvető érv az elmebetegségekben egy nagyon elemi állítás. There's a problem already. The translation is good. Elmebetegség. What did I say? Well, and come, nothing. Okay. Elme cannot be sick. Elme nem lehet beteg. This is not a scientific discovery. Ez nem egy tudományos felfedezés. I didn't discover anything. Én semmit sem fedeztem fel. I took language and science seriously. Csak komolyan vettem a nyelvet és a tudományt. The brain, like the liver and the kidney and the immune system, can be sick. A agy, a máj, az immunrendszer, az lehet beteg. The mind cannot be sick because there is no mind. De az elme nem lehet, mert olyan, mint elme, ilyen nem létezik. So what is it? Akkor miről van szó? A huge metaphor. Ez egy hatalmas metafora. Exactly like the metaphors of religion. Pontosan olyan metafora, mint amilyen a vallás metaforája. Which are the most powerful organizing principles of society. Amelyik a legerősebb szervezőrendszere a modern társadalomnak. So my argument was that psychiatry, let me backtrack, that in point of fact, I started medical school, the history is interesting. I started medical school in 1941. A történet érdekes, ezért előrébbről kezdem. 1941-ben kezdtem el az orvosi egyetemen. At that time, there were still many people at the university hospital, in the mental hospital, with neurosyphilis. Abban az időben még nagyon sok neuroszifiliszes beteg volt az elmeosztályokon, a kórházakon. In the university hospital in Cincinnati, in Ohio, az egyetemi kórházban, Cincinnati-ban, Ohio-ban, there were malaria patients with neurosyphilis, with malaria, who were kept there in order to give malaria to other people. Tehát a kórházban olyan maláriás neuroszifiliszesek voltak, amiket azért tartottak, hogy át tudják adni a maláriát a többieknek. Hogy malária kezelés. 30 years later, my daughter went to medical school. 30 évvel később a lányom ment az orvosi egyetembe. She never saw a case of syphilis. Soha nem látott már szifilisz esetet. Penicillin. Ez a penicillinnek a következménye. So who are now the inhabitants of mental hospitals? Akkor most kik a elmekórházaknak a lakói? Betegei. People who have no demonstrable medical illness. Olyan emberek, akiknek orvosilag kimutatható betegségük nincs. This is the heresy that I propounded. Ez az a Heresy. Ez az a szeretnekség. szeretnekség, igen, amit állítok most. Now, in fact, what has happened is that the hospitals are full of people who have all kinds of diagnoses like schizophrenia, depression, anxiety, addiction, and so on and so on. A kórházak természetesen tele vannak, gondolom, a elmondott diagnózisokat nem kell fordítani, ilyen típusú betegekkel. Now, if you ask what is wrong with these people without using psychiatric language, Hogyha az a kérdés, hogy meg kell mondani, hogy tulajdonképpen mi a probléma ezekkel az emberekkel, anélkül, hogy pszichiátriai nyelvet használnánk, then you realize what's wrong with them is that their life is a problem. To them or to other people, or both. Akkor tulajdonképpen az a válasz, hogy ezeknek az embereknek a problémája az, hogy vagy magukkal, vagy a környezetükkel van nekik gondjuk. Kinek nincs? So everybody has these problems. De
Szóval mindenkinek van valamilyen problémája, vagy ilyen problémája. Now we come to the second half of my argument. Most érkezünk el az érvemnek a második feléhez. Because my argument is two-pronged, it has two sides. Az érvemnek két oldala van. One side is medical, conceptual, scientific. Az egyik oldal az orvosi, elméleti és tudományos argument. According to which I maintain that people who are mentally ill are not ill, because if they were ill, then they would be neurologically ill by definition. Az érv az, hogy ezek az emberek nem betegek, mert hogy ha kimutatható betegségük lenne, akkor az neurológiailag kimutatható beteg, meghatározható betegség lenne. Ez precíze volt, amit én mondtam. Exactly. Now comes the second half, the political argument. Most jön az argumentnek a politikai fele. Now, this is politics in the purest sense. Ez a legtisztább értelemben vett politika. Because most people are not concerned with whether or not what kind of economic or political relations one country has with another country. Mert a legtöbb ember nem realizálja azt, hogy a különböző politikai viszonyok az egyes országok között mennyire más, mennyire eltérőek. People are concerned with how they are controlled by the state. Az embereket elsősorban az érdekli, hogy őket az állam hogyan kontrollálja. Now, modern medicine, since the 19th century, certainly in the Anglo-Saxon countries, let me finish, is based on the principle that the relationship between the doctor and the patient is completely voluntary. A 1900-as évektől kezdve tulajdonképpen a modern medicina elsősorban az angol-szász országokban azon az elven épült, hogy a beteg és az orvos viszonya teljesen önkéntes. There is no such thing as involuntary treatment for gynecology, dermatology, ophthalmology, immunology, rheumatology and so on. Szóval olyan meghatározás, hogy kényszerkezelés létezzen mondjuk bőrgyógyászatban, belgyógyászatban és fölsorolok még más betegség diagnózisukat, ez nem létezik. Now, for the historical reasons which I mentioned, psychiatry has been based on involuntary treatment. Történelmi okokból magyarázhatóan viszont a pszichiátriai betegeknek a kezelése az nem önkéntes alapon történt. This is a heredity which psychiatry has been unwilling to face, and when it's beginning to face it, it doesn't know what to do with it. Ez egy olyan öröksége a pszichiátriának, amivel kénytelen, kelletlen szembe kell nézni, de amikor viszont szembe kell nézni vele, akkor nem tud vele mit kezdeni. Let me give you some examples. Hadd mondjak néhány példát erre. The typical offenses, was it offense? Sértés. A typical offenses in life were defined and controlled by religion. Mondjuk tipikus sértés az életnek, amit főleg vallásos, A church controlled it. Amit az egyház kontrollál. Adok two examples. Suicide and homosexuality. Az öngyilkosság és a homoszexualitás, ez két példa, amit fogok hallani. Now these became the favorite subjects of psychiatry. Mind a kettő a pszichiátria kedvenc problémája, témája lett. More than 50 years ago, I asked the question, why shouldn't somebody be depressed? It's a miracle that everybody isn't depressed. 50 évvel ezelőtt föltettem magamnak azt a kérdést, hogy miért probléma az, hogyha valaki depressziós, tulajdonképpen miért ne lehetne mindenki depressziós? Bárki depressziós.
most people who are depressed want to have some help. A legtöbb ember, aki depressziós, annak segítségre van szüksége. Nem szüksége, they want. Segítséget igényel, bocsánat. Na, ha valaki meg akarja, if somebody wants to kill himself, hogyha valaki öngyilkos akar lenni, meg akarja ölni magát, it's a political question. Az viszont már egy politikai A kérdés. purely political question. Tisztán politikai kérdés. Because to stop suicide requires force. Mert az öngyilkosságot megakadályozni erőszakra van szükség. És erőszak is a political issue, not a medical issue. És az erőszak az politikai probléma, és nem orvosi probléma. Now this also is heresy, because the erőszak is supposed to be therapy in psychiatry. Ez megint csak egy olyan eretnekség, ami ugye azt jelenti, hogy az erőszak az a pszichiátriában egy szokásosan alkalmazott módszer. Nem, it's defined as therapy. Ja, bocsánat, amit terápiaként használnak, tehát határoznak meg. Igen. No, the issue, yeah, but that's good, but the issue is who controls the vocabulary. A kérdés az, hogy ki határozza meg a szótárt, tehát ki minek nevez. The people who control the vocabulary control our lives. Azok az emberek, akik a szótárat, a szavak értelmét határozzák meg, kontrollálják az életünket is. That is why mental hospitals are called mental hospitals. They are not called mental prisons. És ezért hívják az elme gyógyintézeteknek és nem börtönnek. So my political argument, which complements the medical argument, has been ezért az én politikai argumentem, ami az orvosi argumentet kiegészíti, az a következő. Has been very conservative. Az nagyon konzervatív. It couldn't be more conservative. Ennél konzervatívabb már nem is lehet. Psychiatry should be exactly like medicine. A pszichiátriának pontosan olyannak kell lenni, mint a medicina többi részének. Only voluntary. Csak önkéntes alapon működhetnek. No involuntary psychiatry whatever. Semmifajta kényszer, nem önkéntes pszichiátriai kezelésnek nem szabadna léteznie. Exactly like in America with religion. Pontosan úgy, ahogy Amerikában a vallással történik. You can have any kind of religion or no religion. Bár akármilyen vallású lehet valaki Amerikában, vagy nem vallásos is lehet valaki Amerikában. But there can be no forced religion. De erőszakolni valakire vallási meggyőződést Amerikában nem lehet. Now this is exactly the opposite now in America with psychiatry. A pszichiátriában ennek pontosan az ellenkezője történik Amerikában. Everything, virtually everything is now regulated by psychiatric force. From the kindergarten to the geriatric patient. Gyakorlatilag minden, egészen a gyerektől a geriatriai betegekig valamilyen kényszerrel, pszichiátriai rendeleteken keresztül, kényszeren keresztül szabályozzák. The two phenomena which illustrate this best a két példa, ami ezt a jelenséget a legjobban mutatja be, are what is called civil commitment. This is a psychiatric term. Civil commitment and the insanity defense. Nem tudom pontosan, mit jelent ez a civil polgári kezelési kötelezés. Úgy van. Igen, és a másik, Insanity defense. és igen, és az elmebetegség védelmi elve a peres eljárások során. Yeah. Is that clear? In America, these are recent cases. For example, if a woman most nemrégi eseteket mondanék. Tragedies, these are tragic cases. Ezek tragikus esetek. A young woman has 2 or 3 children. Egy fiatal asszony 2-3 gyerekkel. She can't cope with them. Nem tudja őket ellátni. She kills them. Mármint a gyerek.
Yeah. És megöli a gyerekeket. She's put on trial. Tárgyalás bíróság elé kerül. And the psychiatrists say she is not responsible. És a pszichiáter azt mondja, hogy ő nem felelős a tetteire. And they put her in a so-called mental hospital. És ezek után egy úgynevezett elmegyógyintézetbe teszik be. The man who shot President Ronald Reagan 22 years ago, John Hinckley. John Hinckley, aki 22 évvel ezelőtt a Reagan elnökre rálőtt, is still in a hospital. Jelenleg is kórházban van. They are still curing him of schizophrenia. Jelenleg is a skizofréniáját kezelik, gyógyítják. Well, this is to me like a belief in a religion that you don't believe in. This is like believing in resurrection. Ez nekem úgy tűnik, mint egy olyan vallásnak a gyakorlása, amiben valaki nem hisz, mint hogyha a feltámadás. Ez szemfényvesztés. It's a joke. Vicc. But it's no joke. This is a societal institution. Sajnos ez nem vicc, mert hát ez a társadalomnak ez intézményesen semmit formája. Forensic psychiatry is a huge business in America. A bűnügyi pszichiátria hatalmas üzlet Amerikában. This extends to the whole business of drug control. És ez átterjed a kábítószer kontroll területére is. According to the psychiatric classification, if you take heroin, that's a disease. A pszichiátriai klasszifikáció szerint, hogyha valaki heroint fogyaszt, akkor az egy betegség. Even though he likes it, it doesn't do him any harm. Annak ellenére, hogy hát örömet okoz, és tulajdonképpen nem okoz problémát. He's working, he's paying taxes. Dolgozik, a beteg dolgozik, fizeti az adóját. Nobody knows he's taking it except someone has denounced him. Senki nem tud róla mindaddig, amíg valaki föl nem jelenti. Then they lock him up. Akkor viszont And the letartóztatják. psychiatrist give him methadone. És akkor a pszichiáter metadont ad. And that's called the treatment. És ezt kezelésnek nevezik. Control of the vocabulary. A szótárkontroll. Why can't you kill yourself? Why can't you take any drug you want? Miért nem ölheti meg valaki magát? Miért nem fogyaszthat olyan gyógyszert, ami neki tetszik? The answer is very simple. A válasz nagyon egyszerű. The question is, who owns your body and who owns you? És a kérdés az, hogy ki az, akinek a tulajdonában van az elméd és a tested. There are only three possible answers. 3 lehetséges válasz van csak. The church owns you, God owns you. A templom, Isten, vagy a state, az állam, Bush, Stalin, whoever, or you, yourself. vagy saját magad. Now in the modern world, everybody thinks that they own themselves. A modern világban mindenki úgy gondolja, hogy saját maga birtokolja a saját elme. But that's the last thing people want. Ez volna az utolsó, amit az emberek elfogadnának. Because that means responsibility. Ez azt jelenti, hogy valakinek felelősséget is kell vállalni, tehát felelősséget jelent. And the responsibility is anterior, is much more important, is logically, developmentally anterior to liberty. Szóval a liberalizmussal ez egy szemben álló fogalom, mert egy belső fogalom. Előre való. Megelőzés. Ja, igen, bocsánat. Felelősség az első és a szabadság után. Hogy van? Igen. Tehát, hogy megelőzi a felelősség megelőzi a szabadságot. And we always talk about liberty. We don't talk about holding people responsible. Mi állandóan beszélünk a szabadságról, de arról nem, hogy az embereket ugyanakkor felelősnek tartsuk valamiért. When a politician does something wrong now, he says, I assume responsibility.
hogyha egy politikus valamilyen hibát követel, akkor kijelenti, hogy én felelősséget vállalok azért. And nothing happens. De semmi se történik. When somebody commits a crime Ha viszont valaki egy bűnt követel, and doesn't want to go to prison, és hogyha nem akar a börtönbe menni, he says, I was crazy. And psychiatrists will be happy to say he was crazy. akkor egyszerűen csak kijelenti, hogy bolond, és abban a pillanatban a pszichiáter, ha megerősíti ezt, akkor a büntetés elmúlt. If you have a lot of money, Hogyha valakinek nagyon sok pénze van, and you are old like I am, és hogyha valaki olyan idős, mint a professzor úr, and you want to marry a beautiful young woman, és hogyha egy fiatal, gyönyörű lányt akar feleségül venni, then your children, if they don't like you, can go to get a psychiatrist and say you are crazy. akkor viszont a gyerekek mehetnek a pszichiáterhez, és azt kérik, hogy nyilvánítsák az apukát elmebetegnek. So everyone in society, virtually everyone can use psychiatry for his own purposes. Tulajdonképpen a társadalomnak minden tagja felhasználhatja a pszichiátert a saját céljaiból. And one of my basic points is that psychiatry, as it now exists, certainly in America, but I think everywhere, certainly in the Soviet Union this was true, is a branch of the law, not of medicine. Éppen ezért az a véleményem, hogy a mai Amerikában a pszichiátria, de így volt ez a Szovjetunióban is, az nem a medicína, hanem a jognak, a törvénykezésnek egy része. Now, there is a lot to be said, obviously, a lot more, but I want to say a few more things. Még sok mindent lehetne erről mondani, de most néhány dolgot különösen kiemelni. Because I want to have plenty of time after a short break for a discussion, because mert szeretnék az előadás után időt hagyni arra, hogy egy diszkuszió alakulhasson ki kérdésekkel. Sok időt. Sok időt, igen. Now, what are the implications, the consequences of what I am saying? Mi a következménye mindannak, amit én most itt elmondtam? If you take it seriously. Hogyha természetesen komolyan vesszük azt, amiről beszéltem. First of all, elsősorban I respect the idea of psychiatrists who say that schizophrenia and so on is a disease, and we will discover that it's a brain disease. Természetesen én respektálom azt a pszichiátert, aki azt mondja, hogy a skizofrénia az egy betegség, és előbb-utóbb föl fogjuk fedezni, hogy az agynak az milyen problémájából jön létre. Then they should stop being psychiatrists, become neurologists and practice neurology. De abban a pillanatban megszűnnek, mint pszichiáterek működni, hanem akkor már mint neurológusok dolgoznak, és neurológusokként gyógyítják egy neurológiai betegséget. Because as it now is, we have two kinds of brain specialists. Brain specialists in English, who call themselves neurosurgeons and neurologists, and psychiatrists who say we are treating brain diseases. Ma kétfajta szakértője van a pszichiátriának. Az egyik, aki azt mondja, hogy idegsebész és az agy betegségeit gyógyítja, a másik a pszichiáter, aki a pszichiátriai betegségeket gyógyítja. That was not quite accurate, but okay. There are two kinds of medical specialists now, szóval kétfajta orvosi specialista van ma, both of whom are treating the brain. Mind a ketten az agyat kezelik. There is no such thing as a kidney. Ilyen hasonló a vesével kapcsolatban például nincsen. Or with the lungs. Vagy a tüdővel. One kind of brain doctor treats diseases like epilepsy, multiple sclerosis. Bocsánat, igen. Szóval az egyik specialista, aki ugyanazt az agyat kezeli, az a neurológiai betegségeket kezeli, mondjuk például mint az epilepsia, multiple sclerosis, amyotrophic lateral sclerosis, brain tumor, and so on. A másik, az a
treat schizophrenia, A másik anxiety disorder, drug addiction, A másik speciális suicide. a pszichiátriai betegségeket, dragaddikció, skizofrénia, öngyilkosság. Now, the second consequence A második konzekvenciája az állításomnak is really more interesting még érdekesebb az első, because it's more subtle. mert finomabb. Psychiatrists have always, and not only psychiatrists, have engaged in what we call psychotherapy. A pszichiáterek nem mindig csinálták a pszichoterápiát. Not always. Yeah, no, not only. Not Ja, nem, only. bocsánat, nem csak a pszichoanalízissel, pszichoterápiával foglalkoztak. Yeah, what I mean is that not only psychiatrists practiced what we call psychotherapy. Tehát nem csak pszichiáterek foglalkoztak azzal, amit pszichoterápiának hívunk. I also wrote a book called The Myth of Psychotherapy. Erről egy könyvet írtam, a pszichoterápia mítosza, címmel erről a problémáról. Parallel to the myth of mental illness. The myth of mental illness. Párhuzamosan a elmebetegség mítosza című könyvemmel. So what is it that we call psychotherapy? Tulajdonképpen mi az, amit pszichoterápiának hívunk? And here we could go to psychoanalysis. És itt visszamehetünk a pszichoanalízis problémájához, Nem problémája, mint egy example. egy példához, a pszichoanalízishez. Now what is psychoanalysis? And I am not trying to be funny, but I will be funny. Ha azt a kérdést föltesszük, hogy mi a pszichoanalízis, nem szeretnék tréfás lenni, de mégis valahogy azt kell legyek. It's listening to people and talking to people. Meghallgatni az embereket és beszélni az emberekhez. But what in the world does that have to do with scientific medicine? Mi az, ennek egyáltalán mi köze van a tudományos medicínához? A psychoanalyst is not supposed to even touch the patient. Egy pszichoanalízist végző ember tulajdonképpen a beteget nem is kell, hogy érintse. Nem kell, nem szabad. Nem szabad. But what kind of medicine is that? Akkor milyen medicínáról beszélünk? That was defined as medicine in America. Ezt mégis, mint medicínát, orvosi foglalkozást határozták meg Amerikában. Legally, it's illegal. Törvényesen ezt így határozzák meg. And I have written several books pointing out, quoting how Freud in one paper said psychoanalysis is exactly like surgical treatment, like medical treatment. And in another paper or book he said it has nothing to do with medicine. És számos cikkemben idéztem Freudot, aki az egyik cikkében azt mondta, hogy a pszichoanalízis olyan, mint a sebészet, vagy a másik cikkében ugyanúgy pedig azt mondta, hogy ennek semmi köze a sebészet. That it's like education, like religion. Mondjuk inkább olyan, mint a nevelés. Now Freud was not stupid, Freud nem volt buta ember, but he had to make a living. de élni kellett valamiből. Now being a doctor is a very big thing in society. Orvosnak lenni nagyon nagy dolog egy társadalomban. Means power, authority. Hatalmat, erőt jelent, tekintélyt. And this is especially true in America. És különösen így van Amerikában. It's very lucrative. You can make a lot of money as a doctor. Amerikában különösen egy nagyon jól menő foglalkozás, nagyon gazdag lehet valaki ebből. So there is an economic motive for calling it medicine. Ennek gazdasági okai vannak, hogy ezt medicínának hívják. So listening and talking is not medicine. Hallgatni valakit és beszélni hozzá, ez még nem medicína. Now what else do psychiatrists do? De mi más csinál egy pszichiáter? They talk to people, and this is important now precisely, Beszélnek az emberekhez about how to live life.
elmagyarázzák. Nem magyarázzák. Arról beszélnek, hogy hogyan kell az életet élni. Maybe they give advice, maybe they discuss. Ez lehet tanácsadás, ez lehet egyfajta megbeszélés. My point is that they do a service, a job, which is exactly the same job that priests, rabbis, ministers have done since time immemorial. People have always had problems and always wanted to talk to authorities. Ez lényegében véve ugyanolyan fajta szolgáltatás, mint amit régen a papok, rabbik csináltak, amióta történelmet írnak. Mert az embereknek szükségük volt arra, hogy tekintélyesen más tekintélyekhez beszéljenek, és tekintélyektől kapjanak véleményt. Ezt mindig csinálták, és most is csinálják. Pastoral counseling, they're still doing it. Ez pontosan úgy megy ma is. Now, when a doctor does it, when a psychiatrist does it, then it's called therapy. Ha ezt egy pszichiáter csinálja, akkor terápiának nevezik ezt. And now I come to the third thing which psychiatrists do, and I apologize for my colleagues for the fact they lock up people. És most jövünk a harmadik ponthoz, és ezért elnézést kell kérek a kollégáktól, de a helyzet attól még marad, hogy a pszichiáterek bezárják az embereket. Now this of course is incompatible with the idea that there is no mental illness. Ez természetesen nem összeegyeztethető azzal a megállapítással, hogy nincsen elmebetegség. And no modern society could now accept this. És semmilyen modern társadalom ezt nem tudja ma elfogadni. Because there is no other mechanism to deal with these people. Mert semmifajta más mechanizmus nincs, hogy ezekkel az emberekkel foglalkozzanak. So that is the end of the story. That's where we are now. Ez a történetnek a vége. Thank you very much. Köszönöm a figyelmet. Yeah, 5-10 perc szünetet tartanánk, akkor is utána következne a vita. So what is mind? It's a secular, psychologized, psychiatrized equivalent of soul. Yeah. After, you see, science is materialist, right? Has to do with material. Life, our life, cannot be reduced to material explanations. Szóval a mind az a léleknek a materializált változata a pszichiátria szerint. Most ez és nem élhetünk egy materiális bázisen. Materiális alapon nem lehet ezt elmagyarázni. Look, the most important concepts and relationships, love, beauty, patriotism, loyalty, interest, concern, and so on, have no material basis. A legfontosabb, az életnek sokszor a legfontosabb dolgainak nincsenek materiális alapja, mint a szerelemnek, mint a any virtue, any interest. Szerelem, hatred, gyűlölet, érdeklődés, ezeknek nincsen anyagi alapja. Psychiatrists now say in America you can read, the mind is the brain. Az Amerikában a pszichiáterek szerint, a pszichiátriai meghatározás szerint az elme az az aggyal egyenlő. They will say the relationship between the brain and the mind is the same as between the kidney and the urine. Ők úgy gondolják, hogy az elme és az agy között ugyanaz a reláció, mint a vizelet és a vese között. This is very important because the idea of scientific reductionism
It's very popular in the modern world. Ez azért nagyon fontos, mert a tudományos redukció a modern világban az nagyon sokat használják. If we know enough science, then America won't have any problems with the Arabs. We will all figure it out. Hogyha elég, szóval a tudomány eleget tudna, akkor minden problémát megoldanánk, és az arabokkal a problémát is meg lehetne oldani. Human problems are human, are not material, medical, scientific problems. Az emberi problémák azok emberi problémák, nem tudományos problémák, nem lehet materialista alapon ezeket megközelíteni, megoldani. I will quote Hungarian. Magyarul fogok idézni. Madács azt mondta, élet célja a küzdelem maga. Correct? Correct? Well, what's the purpose of life? This would now be called existential psychiatry. Ezt ma egzisztenciális pszichiátriának nevezni. Ez nem egzisztenciális, ez pszichiátri. That's life. Ez az élet maga. It's literature. It's tragedy. Irodalom, tragédia. Psychiatrists have written books about the mental illness of Lady Macbeth. A pszichiáterek könyveket írtak Lady Macbethnek a pszichiátriai betegségéről. Marhaság. It's complete idiocy. Teljes ostobaság. But it's very popular. De nagyon népszerű. See, now we know that she has agitated depression and she needs an antipsychotic. Ma ezek szerint neki agitációs depressziója volt, és pszichiátriai gyógyszeres kezelésre lenne szüksége. And what happened to her? She committed suicide. That's a psychiatric problem. És végül is öngyilkos lett, tehát pszichiátriai problémával szenvedett. In America, I hope maybe in Hungary not, psychiatrists say that depression causes suicide like appendicitis. Sorry, that depression causes death, just like appendicitis without operation causes death. Amerikában a pszichiáterek szerint a depresszió ugyanúgy halálhoz vezet, mint mondjuk a nem operált appendicitis, az szintén halálos. Másik kérdés, gyerek. Next. Kérdés. Mi lenne akkor a jó megközelítés? Mert hát mégiscsak vannak kliensek, akik segítségért jönnek. Hogyan? Mit kezdjek velük? Wonderful question. Csodálatos kérdés. I will tell you. Elmondom. Ask the person, what would you like me to do? Kérdezze meg a személyt, a beteget, hogy mit szeretne, hogy tegyen. Mit akar? Mire van szüksége? Épp mint when you go into a restaurant. What do you want? Ugyanúgy, ahogy amikor az étterembe bemegy valaki, akkor megkérdezi a pincér, hogy mit szeretne. And then do it. És akkor azt kell csinálni. Not a diagnosis. You help the patient define the problem. Nem diagnózist, hanem segíteni a beteget, hogy megtalálja a problémát. To define meghatározni a problémát, bocsánat. What is a problem? Mi a probléma? Mi a betegnek So a that's a probléma? very general question. Nagyon általános kérdés. Néha azért jön, mert gyógyszert kér. Az nagyon egyszerű. If you two possibilities now. Do you believe in giving gyógyszer without a disease? Két lehetőség van, hogy hisze abban, hogy gyógyszert adni betegség nélkül az jó. Akkor adja a gyógyszert. Akkor... But I will say more about that. De erről többet is mondok majd. Now if you don't believe in it, amennyiben nem hisz ebben, then you have to say, I am not in this business. Go to somebody who gives you drugs. Én ezzel nem foglalkozom, menjen valaki valakihez, aki gyógyszert ad. But if you listen carefully, de hogyha figyelmesen hallgatja a beteget. Nem, amit én mondtam. Ja. Then you must have gotten the impression
that I believe that drugs should be sold just as freely as this water. There should be no laws for adults to buy any drug whatsoever. Amit mondtam, abból az is következik, hogy ha jól figyelt, hogy tulajdonképpen semmilyen gyógyszerre nem szabadna korlátozást mellünk, felnőttnek szabadon lehetne bármilyen gyógyszerhez hozzájutni. That's not so fantastic. Before 1906 in America, you could buy any drug you wanted. Ez nem olyan fantasztikus, mert 1906 előtt bármilyen gyógyszer, Amerikában bármilyen gyógyszert lehetett vásárolni. Gyógyszert vagy drögöt? Heroin, cocaine, anything. Kábítószer, igen, bocsánat. Kávé vagy stimulant, anything. Szert, úgy. Miért nem? Miért nem? Ask yourself, why not? Because of the fear that you might kill yourself. Azért, mert a félelem ott van, hogy valaki öngyilkos lesz. It's a symbol. Drug controls are the symbol that the state owns you, not yourself. A gyógyszer vagy kábítószer törvények tulajdonképpen azt szimbolizálják, hogy az állam gyakorolja, tehát az állam tulajdona vagy, ő gyakorolja a kontrollt és nem saját maga. Az éppen olyan, it's very similar to the religion, classic religious controls over food. Why can't Jews eat seafood or shellfish? Ez nagyon hasonló a régi vallásos élelmiszer tiltásokhoz, amikor bizonyos zsidó vallás szerint bizonyos ételeket például nem lehet, tiltott a vallás, hogy egyenek. Religion, if you look at religion from an atheist, I'm an atheist. If you look at it from an atheistic point of view, it's nothing but a tissue of prohibitions to show you that God owns you. How you do sex, when you bathe, what you eat, when you pray. It's all prescribed. Én ateista vagyok, mondja a professzor úr, és ilyen értelemben ezek a vallási előírások tulajdonképpen mind azt jelképezik, hogy az Isten kontrollálja a cselekedeteinket, ő mondja meg, hogy mi minden történjen, és akkor itt ez... Hogy kell viselkedni. Igen, hogy viselkedjünk. És most az orvosok mondják meg. És ugyanezt csinálják meg most. És az orvosok és a state. És az állam. Is one thing. See, previously we had church and state as one. Korábban ez két dolog volt az állam és volt az... Nem kettő, alliance. Ja, igen. Régen az állam és az egyház közösen, együttesen volt. Amikor én gyerek voltam, akkor Magyarország egy katolikus ország volt. Nem mint Amerika. The state and the church were the same. The king was not king until the Pope crowned him. Szóval régen az egyház és az állam... Nem régen, akkor kicsik voltam. Király, nem volt király, amíg a pápa meg nem koronál. Now we have an alliance of medicine and the state. Most viszont a medicina és az állam van szövetségben. And the state pays for it. És az állam ezért fizet. And the state controls it, and medicine controls the state, and vice versa. És ez oda-vissza, mind a két szakma valamilyen módon. It's a marriage. Egy házasság. Fizethetne jobban. Az előző kérdés arra vonatkozott, amit a kolléganő feltett, hogy mi történik akkor, ha a beteg oda megy és segítséget kér. Az én kérdésem arra vonatkozik, hogy mi történik akkor, ha egy betegnek nyilvánított egyén a környezetében 20-50-100 ember életét keseríti meg azzal, hogy ő nem tartja magát betegnek és nem megy segítséget kérni. Hogyan védjük meg a környezetét az általunk vagy a környezet által betegnek tartott ember viselkedésének ártalmaitól? Tud egy példát adni? Nagyon sok példa van, hozzám fordul valaki, hogy az édesanyja skizofrén, nem hajlandó eljönni orvoshoz, otthon mindent összezagyvál, nem tudja otthon hagyni, nem tud miatta dolgozni, mert folyamatosan felügyeletre szorul. Van egy másik példa, amikor az szintén skizofrén asszony
halucinációjában a ördöggel küzdő fiát megfojtotta. Hogyan lehetett volna ezt megvédeni? Jelezték előre, de nincs jogunk arra, hogy erővel kórházba vigyük. Családi tragédiába torkolta a betegség. Very important questions. Nagyon fontos kérdés. After all, if psychiatry did not perform an important function, it wouldn't exist. Hogyha a pszichiátria nem látná valamilyen nagyon fontos funkciót, akkor ma nem létezne. But you see, your examples and similar examples illustrate that this is a problem in the family. Ez viszont mutatja, hogy ez egy családi probléma. And one cannot begin at the very end. És nem lehet a probléma megoldását a végén kezdeni. A legvégén. A legvégén. The question is, how did this problem develop early on? A kérdés az, hogy hogy kezdődött, hogy alakult ki még a probléma a kezdetekhez, az elején. Because early on, when there is a family problem, and again, marriage is a very, very good analogy here. Mert szóval erre például a házasság egy nagyon jó példa, analógia. Because you know, for many years there was no divorce. Éveken keresztül vállás nem létezett. And it was not uncommon for unhappy wives to poison their husbands. És nem volt ritka, hogy a boldogtalan feleség megmérgezte a férjet. Arsenic, ez a whole literature. Erről irodalom van. So, the solution is that as soon as a problem develops, the people have to decide, the people who are involved, let's say the mother and the son, have to decide how are they going to live together. They are living together. Szóval amikor a probléma először fölmerül, akkor először az anyának és a gyereknek kell valamilyen módon eldönteni azt, hogy hogyan akarnak tovább élni. And you have to be honest. És ebben őszintének kell lenni. Which means don't talk psychiatry. Tehát, hogy nem don't use psychiatric language. Hogy ezt nem pszichiátriai. No schizophrenia, no nothing. Elmondani, igen. For example, the mother hallucinates. Why shouldn't she hallucinate? That doesn't bother anybody. Hogyha az anya halucinál, akkor miért ne csinálja, ez még senkit nem bánt. If it bothers you, then leave. Hogyha zavar téged, akkor hagyd őt ott. You can't have everything. Egyszerűen nem lehet minden megoldani. Szóval I don't have a solution for the tragedy of life. If you think that she is so impossible to live with, then you can no longer care for her. Az élet minden tragédiáját nem tudom megoldani, akkor, hogyha ebben a helyzetben nem tudom segíteni, akkor nem elvállalni a kezelését? Nem, but he should leave. He should stop taking care of her. Ja igen, hogy akkor ne, abba kell hagyni a kezelését. Nem kezelés. Nem kezelés. A gyerek hagyja el. Hagyja el az anyját. You have to get a divorce. Well, why not? Tell me why. Hogy a fia hagyja el. Miért nem? Because the alternative is, that you think it will be good to incarcerate, to imprison her. Because from her point of view, you are imprisoning her, you are not treating her. Szóval a probléma az, hogy az anya szempontjából ez egy bebörtönzés jelent, és hát a kérdés az, hogy ez vállalható-e. This is, you have to decide. Ezt viszont neked kell eldönteni. Esetleg segíthetnék neked annyiban, hogy említette professzor úr, hogy ha a pszichiátriai betegségeknek megvan az anyagi alapja, akkor már neurológiai betegségnek definiálhatjuk, és akkor onnan kezdve minden rendben. És óriási lépések történtek, hogy a halucinációnak az anatómiai alapját ki lehet mutatni pettel, spektel, azt
skizofrén beteg, most már neurológiai beteg. A probléma csak az, hogy ő még továbbra sem nincs betegségbelátása, továbbra sem akarná kezeltetni magát, pedig mi már átdefiniálhattuk volna de neurológia betegnek. Dr. Falus, thank you for inviting me. I have to disagree with you. De köszönöm az invitációt, de nem értek egyet ezzel. On several levels. Számos It's szinten. nagyon complicated. Nagyon egyszerű. First of all, supposing that your mother has is only 55 years old Tételezzük föl, hogy az anyukád 55 éves, and has cancer of the breast és mellrákja van, and doesn't want to have an operation. és nem akar operációt. What do you do? Mit csinálsz? Egyrészt biztos, hogy adok egy felvilágosítást neki, mert megvan a realitás kontrollja. A pszichózisnak az a definíciója, hogy megszűnt a realitás kontroll. Ez egy éles különbség, hogy valaki a realitás talaján áll, és eldönti, hogy ő most kezelteti vagy sem. És ugyanezt gondolom, hogyha analógiákról beszélek, az öngyilkosságról. Nem lehet összemosni azt, hogy valaki rákos, és azt mondja, hogy én így nem akarok meghalni, nem várom meg a szenvedést, öngyilkos leszek, vagy valakinek azért lesz öngyilkos, mert egy hang mondja a fejébe, hogy öngyilkosnak kell lenni, mert ezzel menti meg az emberiséget. Két különböző dolog. Az egyiket azt mondom, hogy nem orvosi eset, a másikra azt mondom, hogy kötelességgel kezelni. Not so easy. Not so easy. Kötelesség, responsibilities, in other words, the reality testing. A felelősség, a realitásnak a tesztelése, It is not a psychiatric issue because psychiatrists define disagreement with their opinion as inability to test reality. Ez nem ez a realitás tesztelése az azért nem egy pszichiátriai probléma, mert a pszichiáter a beteg ugye nem ért egyet, akkor a pszichiáter meghatározása szerint a betegnek nincs realitás érzéke. A pszichiáter határozza meg, hogy van ennek ilyen. Hogy a pszichiáter határozza meg, hogy a betegnek milyen a realitás érzéke. A realitás érzék nincs egy teszt, nincs egy urine test, egy blood test, egy x-ray test. That's an opinion. Ez egy vélemény, szóval nincsen objektív mércé a realitás tesztnek. And the concept goes back to the Greeks and the Romans. That's a legal issue of who is legally competent. That is Ez egy jogi koncepció, ami még a görögök idejéből származik a problémának a meghatározása, hogy ki kompetens és ki nem az. children. It's not a question of psychiatry. By definition, children, minors, are not legally competent. A gyerekek jogi értelemben nem kompetensek. Egy 12 éves gyerek kompetensebb lehet, mint az apja. Intellectually, but he's not legally, he cannot marry, he cannot divorce, he cannot buy a building and so on. Cannot manage his money. De jogilag ugyanakkor hát a jog szerint nem vehet házat, nem vállalhat, nem nősülhet, Nem csinál semmit. semmihez nincsen joga. Iskolába kell mennie, force. Kényszerítve van az iskolába menni. So we are, you see, we are back to the legal question of who is free and who is a slave. That's why I talk about psychiatric slaves. Visszakerültünk megint a jogi kérdéshez, hogy ki a szolga és ki a szabad. Now, no, I'm not finished. Hogy erre van tesztünk a hallucinációra. Nincs tesztünk. I disagree with that. In my book, In the Meaning of Mind, Tehát azzal, hogy a hallucináció problémájával nem értek egyet, van a könyvemben a agy
Információ, no, információ. I have information. A meaning of mind az a... On this issue, I have information on this issue. Hogy a könyvemben erről írok, erről van információ. Hát kérlek, let's sit back again and forget psychiatry. Pillanatra lépjünk vissza és felejtsük a pszichiátriát. What is hallucination? Mi a hallucináció? It is a psychiatric term. Ez egy pszichiátriai meghatározás. Nem maghatározás, egy term. Kifejezés. Szakkifejezés. Did it exist 1000 years ago? Létezett ez 1000 évvel ezelőtt? 2000 évvel ezelőtt? 2000 évvel ezelőtt? How about all the Christians who heard God talk to them to become martyrs? És mi van akkor azokkal a keresztényekkel, akik hallották az Istent hozzájuk beszélni, és ezért lettek mártírok? És mi van Ábrahámmal, aki hogy meg kell ölni a Izákot? Destroys all of religion. Akkor ez ilyen értelemben megsemmisíti a vallást. I go further. Tovább megyek. I have always liked to think for myself. Én mindig szeretek magamra gondolni. Nem magamra. Egyedül. Nem magamra. Ja, önálló. Önálló. Now a man says, God is telling me to poison my wife because she's a witch. Valaki azt mondja nekem, hogy This is typical. mérgezzem meg a feleségemet, mert ő egy boszorkány. Vagy God azt mondja, hogy God tells me I am the savior. I'm God. Vagy valaki azt mondja, hogy én vagyok a megváltó. Én vagyok az Isten. A savior. Igen, az Isten azt mondja, hogy én vagyok a megváltó. Now, I have written books about this, books of jokes, aphorisms. Now, who is this man? He is an ordinary man, perhaps an unemployed, bricklayer, streetcar conductor, and nothing. Szóval lehet, hogy az az ember, akiről írok, az egy... Nem aki írok, aki azt mondja, hogy... Igen, aki azt ír, aki ezeket gondolja, az egy egyszerű ember, egy villamosvezető, egy munkanélküli kőműves, vagy akár még lehet. So what I tell him, congratulations. Én amit mondok neki, hogy gratulálok neki. What a career. A karrier. De hogy milyen karriert igen ért el. Now listen, magyarul. He is not complaining, he is bragging. Ő nem panaszkodik, ő büszke. Ő dicsekszik. Nem panakszik, a psychiatrist says panakszik. Igen, a pszichiáter mondja, hogy... The psychiatrist says he has symptoms. Hogy szimptomái vannak. Nincs symptom, he's bragging. Nem, neki nincsenek tünetei, ő büszke és dicsekszik. It's obvious that he is lying. He can test reality. Nyilvánvaló, hogy hazudik, de ő attól még realitásért, ettől még lehet realitásért. Otherwise you couldn't run a mental hospital. But when it's dinner time and the people say, come to dinner, he doesn't say, you can't tell me to come to dinner, I am the savior, he goes to dinner. Ilyen alapon nem lehetne egy elmegyógyintézetet vezetni, mert ha valaki azt mondja, hogy... Vacsorázni kell, akkor megy. Ja, mert az egy parancs, Hát he obeys. Ja, hogy engedelmeskedni kell a vacsora fölött. Instead of ordering people. Ő nem úgy viselkedik, mint hogy a savior volna. Nem egy vacsorázni. Igen. Szóval ahelyett, hogy ő lenne a megmentő, engedelmeskedik a felszólításnak és megy vacsorázni. So, I long ago, what is hallucination? Akkor tulajdonképpen mi a hallucináció? Talking to oneself. Valakinek saját magához beszélni. Neurologists have proven this by radioactive isotopes in the brain, and the area that's activated is the speech area, not the hearing area. Ezt
a neurológusok azzal bizonyították, rádióaktív izotopokkal bizonyították, hogy ebben a szituációban az aktív központ az a beszédközpont és nem a hallóközpont. És before that, many years ago, electromyography of the throat. És ezt megelőzően elektromiográfiával, a torokról felvett elektromiográfiával. Hogy it's self-conversation. És bizonyították, hogy ez egy önmagához, saját magával folytatott beszéd. It's also well known in classical psychiatric literature that when hallucinating people are actively engaged, for example in eating something that they like very much. És az is régóta ismert bizonyított, hogy a hallucináló emberek, amikor valamit esznek, és... Amikor csinálnak, amit szeretnek, valamit. Szóval valami olyat csinálnak, amit szeretnek. And they're engaged. És azzal el vannak foglalva valamit, amit szeretnek, nem? El van foglalva, they are engaged. Elkötelezett. Or when they are painting or drawing, then the hallucinations stop or decrease. Ez alatt az idő alatt viszont a hallucináció vagy csökken, vagy megszűnik. When you have no one to talk to, when no one listens to you, then you talk to yourself. Hogyha senki nincs, aki meghallgasson, akkor magadhoz kezd. It is verbal masturbation. That is my answer. And the concept of delusion is even more condemned. Because a delusion is obviously a belief you don't agree with. A téves eszmére még sokkal inkább igaz ez, mert a téves eszménél arról van szó, hogy valami, amiben a beteg nem hisz, vagy... Nem beteg, nincs beteg! Csak ember van! That's the whole point, nincs beteg! Csak ez az ember. Hát ki volt a delusion? Az Semmelweisnek volt delusionja. Igaz? What's a delusion? Hannah Arendt described very eloquently how the Jews in the concentration camp, the information was out about the death camps. You know, not all the camps were death camps. A Hannah Arendt könyvében a koncentrációs táborokban írja le azt, hogy a koncentrációs tábor fogjai, amikor már tudtak arról, hogy gázkamrák vannak, that when the guards tell you that the Russians are coming, get on the buses, we want to evacuate you, don't go because you will be gassed. And all the people said they are paranoid schizophrenics, all the intelligent people, they are crazy. The Germans would never do that. Hogy amikor a... De ezt itt nem... Hogy the people who said don't get on the bus because you will be killed are giving you false information. They are crazy to have such an idea. Tehát amikor a buszokra felszálltak ezek az emberek, és őket vitték a táborba, amikor a buszok jöttek és vitték az embereket a táborba, akkor amikor azt mondták nekik, hogy ez a halálba vezet, akkor ezt senki se hitte el. But you see, that was what? És akkor mindenki hogy ez egy paranoid gondolat. Hogy azok, akik ilyeneket mondanak, azok őrültek. But you see, that's an extreme example, and psychiatry is a lesser example of it, and obviously less terrible, of controlling the vocabulary. The Nazis controlled the vocabulary. There was no way of checking on what they said. Ez természetesen egy extrém példa a pszichiátriához képest, de mégis mutatja, hogy a nácik hogyan kontrollálták mindazt, ami elhangzott, és ezek szerint ők határozták meg azt, hogy mi az, amit el kell vinni. There was no way to check it. És semmilyen mód nem volt arra, hogy ezt valaki ellenőrizze. That is why freedom of communication is so basic. Ezért olyan fontos, hogy az információs szabadság az valami alapvetően fontos jog.
what was the first thing the Catholic Church did when it had power? Mi volt az első dolog, amit a katolikus egyház tett, amikor hatalom volt? The Index Librorum Prohibitorum. Keep that in mind. Keep that in mind. A tiltott könyvek listája. The people who translated the Bible, God's words, into English, into Czech, were all burned at the stake. Mindazokat, akik a Bibliát nemzeti nyelvre, angolra, csehre vagy más nyelvre lefordították, azt a mágián elégették. So you see, your question is very good, because what you want to do is to deprive your mother of her voice. Azért jó a kérdésem, mert tulajdonképpen azt mutatja, hogy az anyát meg akarod fosztani az ő saját hangjától. If you are really convinced that a drug will help her, then try to convince her. Give her money. Be nice to her. Bribe her. Do something. Just like with a child. Please try to take this and see if you will feel better. But the fact is that in America, 80% or more of the people in hospitals who are given drugs, as soon as they leave, stop taking them. Szóval a megoldás az lenne, hogy megpróbálni bármilyen módon rábeszélni az anyát, ha meg van győződve arról, hogy valamilyen gyógyszer hatásos ebben a helyzetben, hogy a gyógyszert azt használja. Viszont Amerikában azoknak a betegeknek, akiket kórházba kezelik, amíg kórházba kezelik, addig a gyógyszert szedik, abban a pillanatban, hogy a kórházat 80%-a nem szedik. 80%-a már nem szedik, mikor elhagyja a kórházat. That is why there is a new law now in America. Ezért egy új törvény van Amerikában. So that the judge, the law, can order you to take the drug even when you are free in society. Hogy a bíróság elrendelheti, hogy a gyógyszert akkor is kell fogyasztani, hogyha szabadon él a társadalomban. So it's exactly like a prisoner on parole. Ez pontosan ugyanaz helyzet, mint egy próbaidőre szabadon engedett bűnöző. You can't get a divorce from psychiatry. Nem lehet elválni a pszichiátriától. Most már megpróbáljuk óvatosan fogalmazni. 25 éve a magyar egészségügyben dolgozom, és eljönnek hozzám nem betegek, olyan emberek, akik azért jönnek el hozzám, hogy én úgy beszélgessek velük, hogy nekik az életük jobbra forduljon. Na most minél régebb óta csinálom ezt, annál erősebb meggyőződésem, hogy ezt a mai magyar egészségügyben csinálni marhaság. Csak azért nem csinálom magánrendelésben, mert nincs, aki megfizesse. Tehát gyakorlatilag, ha nekem erre van egy tehetségem, és a magyar nép megérik arra, és lesz elegendő pénz a zsebébe, hogy engem megfizessen, akkor ezt szerintem kizárólag magántevékenységben érdemes csinálni. This is a very precious commodity. Ez egy nagyon értékes árucikk. Not monetarily, it's a precious human commodity to seriously listen to somebody. Ez egy nagyon értékes emberi áru, hogy valaki ezt beszél. Nem áru. Képesség. Quality. Képesség. Tehetség. Willingness. Hajlandóság. That's why married people complain, you don't listen to me. Ezért panaszkodnak a házastársak, hogy nem hallgat, egyik a másik meg nem hallgatják meg. Gyerekek, hogy a parentnek, you don't listen to me. Ugyanezt a gyerekek a szülőknek, hogy nem figyelnek rá a szülők. This is why religion has always been so important. Ezért volt a vallás mindig ilyen fontos. Because the religious people, ideally, but even today, have the time, they get paid by the system, and they listen to people. Tulajdonképpen az egyháznak, vagy az egyházi embereknek épp az volt a szerepe, és ebben az állam megfizette őket, hogy másokat meghallgassanak. And most importantly, you see, I'm an atheist. Legfontosabb azonban, és én egy ateista vagyok, I love to travel. Szeretek utazni. I go to every church that's open. Minden templomba bemegyek, amelyik nyitva van. And what do I see? És mit látok? People talking to the one person who will listen.
az emberek ahhoz az egy emberhez beszélnek, akik hajlandó odafigyelni. Minden tiszteletem ellenére szeretnék a professzor úrral egy picit vitatkozni, ilyen szociológus. Minden tiszteletem ellenére szeretnék a professzor úrral egy picit vitatkozni, én szociológus vagyok, és a professzor úr írt is a Hayekhoz való viszonyáról, és mondjuk egy konzervatív, liberális közgazdász is azt mondja, meg hát maga a konzervatív jogfilozófia, hogy minden ember szabadsága addig terjed, ameddig nem sérti a másiknak a szabadságát. És ezekben a példákban végülis azt láttuk, hogy valakinek a szabadsága sérül. Tehát mindenkinek a szabadságát meg kell őrizni, viszont az azon nyomban, tehát nem az állam, nem a hit, hanem egyik ember mégiscsak megsérti a másik köreit. Tehát valahol ki kell, hogy alakuljon az a sáv, nem tudom hogy, nagyon nehezen, amikor mindenkinek joga van a saját szabadságához, a fiúnak is, hogy ne tegye tönkre az édesanyja az életét, meg az édesanyjának is, hogy beszélgessen önmagával, vagy a Jóistennel. Köszönöm szépen. Ezt nem értettem meg. Megértettem minden szavát, but what is the question? What is, because a szöveget magyarul természetesen megértett a professzor, de hogy a kérdés esetleg... hol van a where is a disagreement? Can I help you? I think the essence of the question is that can you be free, or can you define freedom without taking into consideration the freedom of others you interact with? Take the example of the mother, freedom of the mother restrains considerably the freedom of the son. In Hungary, you know that you cannot leave your mother, you are forced by law. If she is not able to take care of herself, you have to remain at home and do everything. You are legally. What prevents you from getting, if you have the money, from getting on a train and going to Vienna? It's impossible. The state can't force you to do it. Economic reasons. Yeah. Economic reasons. Well, but then we are talking about the problem of poverty. Let me answer the question. Thank you very much. She's a so-called conservative. Hayek never called himself a conservative, by the way. Classical liberal. Classical liberal. Hayek saját maga nem hívta konzervatívnak, hát klasszikus liberalista volt. The most complicated and potentially abused word is the word freedom, szabadság. I mean, everybody's for szabadság. Az egyik legkomplikáltabb és legtöbbet, a szabadság az a szó, ami egyik legkomplikáltabb és amivel leginkább visszaéltek eddig. Well, it's obvious. Bush is giving szabadság to the Iraqis with bombs. Nyilvánvaló, hogy most például Bush szabadságot ad az irakiaknak bombákkal. So let me define what Hayek, and I agree with that school of thought. Most hadd próbáljam azt meghatározni, amivel én egyetértek, amit Hayek mondott. A Hayek iskola. That is not a psychological concept or a sociological concept. It's a political concept. Ez nem egy szociológiai, nem pszichológiai, hanem egy politikai koncepció. So the question is, what sort of behavior warrants the intervention of the state? A kérdés az, hogy milyen... Don't shake your head. That is a definition of freedom. So, anything which does not warrant the intervention of the state is freedom. The simplest example would be suicide. Obviously, if a 20-year-old boy kills himself because some girl rejected him, that's a stupid thing. Maybe if he was locked up for 2 weeks, he wouldn't kill himself. But that's not free. That's not freedom. Political freedom means the right to be wrong, as I like to put it. A
szabadságnak a meghatározása ott kezdődik, hogy tulajdonképpen hol van az államnak joga beavatkozni valamilyen cselekedetbe. Ebben Ez az a politikai definíció. Politikai definíció. És ebben az esetben az öngyilkos, vagy az öngyilkosság kísérletet elkövető fiatal, aki mondjuk egy fiú, aki egy lány visszautasította a közeledését, és öngyilkos akar lenni, akkor a kérdés az, hogy ezt meg szabad-e, meg kell akadályozni, akkor a professzor azt mondja, hogy ez a kérdés az, hogy lehet-e valakinek a tévedés jogát is meg kell hagyni, és ez a szabadság. Freedom is the right to make mistakes, to be stupid, to be wrong. A szabadság az egyet jelent, hogy valakinek szabad hibát követnie, hülye lehet, hogy igen, hogy téved, és ez beletartozik. All you cannot injure, this is the English definition, you cannot injure another person in his life, liberty or property. Klasszikus angol mondás szerint nem szabad egy másik személynek az életét, a tulajdonát és a szabadságát megsérteni. Még az előző Bocsánatot kérek, de akkor egy egészen egyszerű példával, nem a pszichiátriából, de példával arra szeretnék választ kérni. Tehát két telek egymás mellett van. Telek. És egy úgynevezett egy darab szolgalmi út van. Tehát egy úton tudnak kimenni. Tehát mind a két telek tulajdonosnak kötelessége megengedni, hogy a másik is azon járjon, mert különben nem tud kimenni a telkéről. És az egyik azt mondja, hogy én rossz vagyok, én nem engedem a másikat kimenni a saját házából. Mi a megoldás? That's what we have the law for, the law court. Erre van a bíróság. That's a beautiful example. Ez egy nagyon szép példája annak, hogy erre való a bíróság. But what are the lawyers for? What are the courts for? Ezt a jogászoknak kell, az ügyvédeknek kell eldönteni, a bíróságnak. But that's it's very simple, right? It's a legal question. Hadd folytassam az előbb, elnézést, még két példával állok elő, aztán utána én befejezem a példálozást. Az egyik az, hogy ugye, tehát az, hogy az anyját ott hagyja, vagy nem, az, hogy hagyja magából halucinálgatni, ez különösebben tényleg ilyen szempontból nem közügy. De mihelyt egy ember egy budai házat felrobbant azért, mert ő elhagyta valaki, és az összes lapot ki kell emiatt költöztetni, és isteni szerencsé, hogy többen nem halnak meg benne. Mihelyt egy ember beül egy vezetőfülkébe a repülőgépen, és neki megy a World Trade Centernek, akkor erről hogy gondolkodunk? Well, the first example, a person, igen, tehát fölrobbant egy házat itt Budán, néhány hete, azért, mert ő öngyilkos akar lenni. Az ő öngyilkos tette más embereket injured, veszélyeztet. Mi legyen azzal az emberrel a gondolatunk, aki beül a repülőgépbe, és neki vezeti a repülőgépet a World Trade Center. Igen. Most igen, ez egy tragédia, nem viccelek. But there's no problem. He's dead. Before that you didn't know it. What is your question? You didn't know it. If you knew it, then you would arrest him. Hát gondolom a repülőgép. Yeah. Szóval ott a probléma az volt, hogy senki sem tudta, hogy... But look, the intention to commit a crime. Commit suicide. No, that's a crime if you commit suicide in such a way that you kill other people. Ezt nem lehet öngyilkosságnak meghatározni, mert más embereket akartak ők megölni. Your questions are wonderful and I could be here for 2 months. Because a kérdés csodálatos, és 2 hónapig is itt tudnék lenni. Because we are now touching on another issue, namely what is private area and what is public area.
Mert most egy olyan területre érkeztünk el, hogy mi a publikus és mi a privát közügy és magán. Because there are many acts which are not only legal but good. Nagyon sok olyan cselekedet van, ami nem csak jogszerű, hanem jó is. Which is illegal in public. Ami viszont illegális közönséges. Having sex with your husband in public. Az a Váci utca. You have to commit suicide in private. Hogy az öngyilkosságot azt... Just like you have to masturbate in private. You have to have sex in private. So you see, it's all mixed up. Now, but you are raising another issue, which is fundamental in political philosophy. Viszont fölvette egy olyan kérdés, ami alapvetően fontos a politikai filozófiában. Forget psychiatry. Felejtsük el a pszichiátriát. In English, Béla, preventive detention. Megelőző letartóztatás. Igen. Megelőző letartóztatás. Megelőző letartóztatás. Now, in English and American political philosophy, preventive detention is the hallmark of a totalitarian society. Because it means that you lose your liberty even though you didn't do anything. Az angol száz jogrendben a preventív letartóztatás az tulajdonképpen a totalitárius rendszereknek a legfontosabb jellegzetessége, mert még mielőtt valaki bármilyen bűnt elkövetett volna, letartóztatnak. How can you prove that you won't do something in the future? Think about it philosophically. Filozófiailag hogy lehet azt bebizonyítani, hogy valaki nem fog elkövetni valamilyen bűncselekményt a jövőben? Én azért hagyd mondjam el, hogy ezek szerint az igazságügyi pszichiátereknek helyük lehet, hogyha a bíróságot elfogadjuk, hogy el tudja dönteni a szolgalmi utat, meg a kreszt is elfogadjuk, hogy el tudja dönteni, hogy piroson vagy zölden kell átmenni, akkor az igazságügyi elmeszakértő is azt kell eldöntenie, hogy az adott cselekvés, ami a közügy ellen van, az most börtönt érdemel, vagy pszichiátriai osztályos kezelés. Gyógyszert kapjon a beteg, vagy pedig börtön. Ez így korrekt? Tehát az, hogyha hogy az igazságügyet elfogadjuk, a törvényt elfogadjuk, hogy az igazságot, igen, ahogy az igazságot tud osztani az emberek közötti konfliktusban, akkor az igazságügyi elmeszakértőt, vagy igazságügyi pszichiáter tevékenységét lehetne kompetensnek tenni arra, hogy el tudja dönteni, hogy az illető a cselekményért börtönbe jusson, pszichiátriai osztályra jusson, vagy hagyni kell, hogy szabadon éljen tovább. Hát például akár egy ilyen, például, hogyha valaki nagyon mély depresszióban, öngyilkossági céllal fölrobbantotta saját magát, és ezáltal még esetleg más embereket is. Vannak ilyenek, hogy a kiterjesztett öngyilkosság, a kiterjesztett öngyilkosság, hogy vannak olyan általában anyák, akik depressziósak és ne akarnak halni, de nem bírnák elviselni, hogy ebben a szörnyű életben a gyermekek életben maradjanak, megöli a gyermekeit is, és utána ő magával is végez, és előfordul, hogy életben marad. És miért nem kell? Hát ha életben marad, now you understand. Hát ha életben marad, then what is the problem? Akkor mi a probléma? Hát megölte a gyereket. Hát akkor egy criminal of the worst kind. Hát akkor kill him. Hát what's the problem? You should do it again. Szóval mindegy, hogy betegség eredendően... Betegség has nothing to do with it. Let me remind you of something. As an atheist, this is not a new problem. If you believe in religion, you believe in a last judgment. Szeretnék arra emlékeztetni, hogy szóval ez egy régi probléma, és hogyha hisznek az utolsó ítéletben,
then there is a last judgment. Igen, és hogyha valaki vallásos, akkor hisz az utolsó ítéletben. Does God ask a psychiatrist? Az Isten megkérdezte a pszichiátert, hogy Who is guilty, who is innocent, and who was sick? hogy ki volt bűnös, ki volt ártatlan és ki volt beteg. Well, if that's good enough for him, it's good enough for me. Hogyha ez neki jó volt, akkor nekem is jó lesz. A Dante Inferno deals with this. A Dante a pokolban ezzel a problémával foglalkozik. This is not a new problem of who is responsible. Ez nem új, hogy ki a felelős. If it's an illness, you can have a brain tumor, neural, it doesn't excuse you. You can have pernicious anemia, you can have all kinds of brain disease, it doesn't excuse you. Szóval attól, hogy valakinek valamilyen betegsége van, mondjuk egy agytumor, perniciózus anémia, az még nem ad felmentést arra a cselekedetekre. A mental illness szerintem, és we can disagree, does not exist. It's a mythological entity. Olyan, hogy elmebetegség nem létezik, az egy mitológiai fogalom. It has strategic, very írni. Leírás, meghatározás. Leíró. Előíró. Igen. Mental illness has no demonstrable, objectively verifiable, descriptive content. Az elmebetegségnek nincsen tárgyilagosan meghatározható, leírható tartalma. Úgy van. That is why there is no test for it. Ezért nincsen semmilyen teszt sem, ami erre el lehetne végezni. Virtually for every major illness now, there is a test. Gyakorlatilag minden nagyobb betegségem ma létezik egy teszt, laboratóriumi teszt. AIDS, you have a broken bone, cancer, whatever. AIDS-re, csomtörésre, daganatra. Pathology, cytology, histology, immunology, radiology, are all tests. There is no test for anything. It has an immensely rich prescriptive content. Viszont egy nagyon rendkívül gazdag leírásos Prescriptive, azt nem tudom. Előírás. Ja, hogy ilyen utasító meghatározások van. Kritériumok. It tells people how to live. Elmondja az embereknek, hogy hogyan kell élni. For example, if you don't like your wife and can't have sex with her, take Viagra. Hogyha nem szereted a feleségedet és nem lehet szexuális életed, akkor Viagrát kell szedni. And that's advertised, that's a treatment. Ezt mint kezelést reklámozzák. You see, we have treatments now for non-diseases. Most kezelések léteznek nem létező betegségekre. This is not unique to psychiatry. Ez viszont nem csak a pszichiátriában fordul elő. Plastic surgery. A plastikai sebészetben ugyanez. People want to change how they live. Az emberek meg akarják változtatni, hogyan élnek. Again, think of the examples. Masturbation was a mental illness. A maszturbáció az elmebetegség volt. Homoszexuális betegség volt. A homoszexualitás is elmebetegség Most már nem. volt. Ma már nem. De a transzexuális az még mindig betegség. Transsexualism is still in the DSM. Pedophilia is in the DSM. A pedofilia az még mindig a DSM. These are simply unwanted behaviors and the prescription is do something to this person.
Ezek még a mai meghatározás szerint mind olyan viselkedésformák, amik nem kívánatosak. This is a complete, obviously it's a completely different point of view from that of psychiatry. Természetesen ez egészen más nézőpont, mint a klasszikus. As I like to say, we can't both be right. Mind a kettőnek nem lehet igazán. Mind a kettő lehet rossz. Both can be wrong. Valamelyikünknek. No, both can't be right. Mind a kettő nem lehet igaz. But both can be wrong. Mind a kettő nem lehet igaz. Tisztelt professzor úr, úgy látszik el vagyok akadva a szavakon, de a Lassabban. I will translate into English after. No, okay, magyar. Pszichológia, pszichiátria. Mindkét szóban szerepel az, hogy pszicho. Az egyik a pszicho, ugye az azt jelenti, hogy lélek, a pszichológia, lélek tanulmányozása. Pszichiátria, tehát ott is a pszichóból, a lélek gyógyászat. Hol van a pszichológusok, meg a pszichiáterek szerint az emberi lélek? Tehát amit gyógyítanak, a lélek, az hol van? Ez van a kérdésem. Kérem? Ez van a kérdésem. The answer to the question is that psychiatrists, this is not a new idea, that's why I mentioned neurosyphilis. Psychiatrists have always said they are treating brain diseases. Ez nem egy új, ez egy régi kérdés. A pszichiáterek mindig azt mondták, hogy ők agyi betegséget kezelnek. Ez volt a hivatkozás a neuroszifilisnek. There is nothing as powerful as history and custom. Semmi sincs erősebb a történelemnél és a szokásoknál. This is how psychiatry started out as a part of medicine. Így kezdődött a pszichiátria története, mint a medicinának egy része. Because people who had neurosyphilis or brain injury, mert azoknak az embereknek, akiknek neuroszifilisük vagy agysérülésük volt, and más ilyen dolgok agyában, they behaved very badly. És ezek nagyon rosszul viselkedtek. So people thought, if you behave badly, you have a brain disease. Ezért azt mondták, hogy ha rosszul viselkedsz, akkor valamilyen agyi betegséged van. It's a big mistake. Az véleményem szerint ez egy súlyos hiba. Psychotherapy, there is this psycho there, yeah? It's a reference to the soul, yeah? Well, let's say that. Then how, well, where is this soul? This was, I guess, the question. Where is it? I mean, what they are, well, I don't know. But well, it's obvious where it is. Nyilvánvaló, hogy hol van. But where is your love for your husband? Where is it? Hol a szerelme a férjek? Where is the beauty of Shakespeare's plays? Where is it? Hol van a Shakespeare drámában a szépség? You see, language is a tool, and it can be misused. It's a wrong question. Where is it? It's nowhere. A nyelv az egy eszköz, amit hát vissza lehet élni vele, és tulajdonképpen ez egy rossz kérdés. But where is this flower? You can ask. Well, where is the soul? I mean. Azt lehet kérdezni, hogy ez a virág hol van, de hogy a lélek hol van, az nem. But you see, again, historically, the lélek, when people believed in this, the lélek was somewhere in your head, and when you died, it went to heaven. And the picture shows, in these medieval pictures, you can see this little thing going to heaven. Mert régen úgy gondolták, hogy a lélek az valahol itt van a fejben, és amikor valaki meghal, akkor a lélek kiszáll, és erről a Dürernek is. Read my book, The Meaning of Mind. Descartes was actually not a dualist. Descartes believed that the soul was in the pineal gland. A könyvemben írok arról, hogy Descartes például azt írta, hogy a lélek az a hipofizisben volt. Hypothalamus. No, that's corpus spinale. Corpus spinale.
Köszönöm. Talán most be kéne fejezni, azt mondta a professzor. Köszönjük szépen. Én egy dolgot szeretnék mondani csak zárásként, hogy akik itt voltak, nem tudom, hogy ki milyen érzésekkel megy el, biztos, hogy egy nagyon nagy élmény volt, de egy dologra szeretnék fölhívni a figyelmet, hogy mennyire koherens gondolkodás. Van egy kiinduló pont, erre rá lehet építeni és be lehet illeszteni tulajdonképpen az egész történelmünket, jelenünket.